Véget ért a Peacemaker, vagyis a békeharcosnak a második évada, és ez most nagyon szar lett. Ugye én most nyáron egyébként gyorsan bepótoltam az első évadot, hiszen mikor bejelentették, hogy most augusztusban jön a második évad, úgy voltam vele, hogy akkor első körben gyorsan pótoljuk be az első évadot, bár annak ellenére, hogy nekem egyébként az öngyilkos osztag se, és maga a Peacemaker, tehát békeharcos karakter se tetszett, így úgy voltam vele, hogy na, megnézzük, és hogyha nagyon nem tetszik, akkor maximum a második évadban nem fogok belekezdeni. Viszont ez a videó most nem az első évadról szól, hiszen arról már csináltam egy kibeszélőt, csapjunk bele egyébként a második évadba. Ahogy mondtam is, az első évad egy friss levegő volt, úgymond egy nagyon jó történettel, karakterekkel, humorral egyébként, annak ellenére, hogy ahogy mondtam is, hogy túl sokat nem vártam tőle, viszont ténylegesen egy kellemes csalódás lett a számomra, így amikor bejelentették, hogy lesz második évad, én egyébként érdeklődve vártam is, hál' Istennek nekem túl sokat nem is kellett rá várnom, hiszen egy olyan 2 hónapot, úgyhogy tök jó volt így egybe legyúrni az egészet, viszont számomra ez a második évad egy bődületesen nagy csalódás lett. Kezdjük azzal igazából, hogy az első évad végén, amikor Chris találkozik az Igazságliga tagokkal, ott még ugye Jason Momoa és Ezra Miller karakterével találja szembe magát, és ugye itt a második évadban próbáltak egy olyan kis kreatív húzást csinálni, hogy bele tudják illeszteni a mostani Gunn univerzumba, hogy a mostani megjelent Superman univerzumba is beleilleszkedjen, így ezeket a karaktereket szépen egy ilyen flashback formájával gyorsan le is cserélték, úgyhogy most már Mr. Terrific, Superman zöldlámpás, Sólyomlány és maga Supergirl is igazából megjelenik. Kreatív szempontból még azt mondom, hogy tök jól megoldották egyébként, tök jól megcsinálták azt, hogy igazából átemelték úgymond most már a fő univerzumba, viszont így, hogyha a karaktert nézem, mint a békeharcos karakterét, vagy John Cena-t, mint színész, így nem éreztem azt, hogy most őt annyira meg kellene tartani, szerintem annyira nem egy ilyen közönségkedvenc hős, vagy karakter, akit ténylegesen mindenképpen meg kell tartani, viszont Henry Cavill-t kb. Mindenki imádja, köztük egyébként én is azt vallom, hogy a legjobb Superman ő volt. Annak ellenére is, hogy nekem az új Superman film nagyon tetszett, szerintem David Corenswet is nagyon jól játszotta a szerepét, de annak ellenére egyébként mégiscsak Henry volt a nagy közösség kedvence, és a legnagyobb baromság őt elengedni az volt. Tehát igazából a másik évad az eléggé lapos volt a kezdéssel, lassú volt a tempója is igazából, félgőzzel kezelt multiverzum, és szerintem túl hamar is be is hozták ezt a szálat, amit először még azt mondom, hogy fura volt, de még igazából ebből lehetett volna valamit kihozni, de nem hoztak. Gunn beígért egy hatalmas nagy epikus finálét igazából, amiből nem lett semmi, rengeteg cameót is beígért, vagyis hát úgymond azt mondta, hogy lesz egy hatalmas nagy cameo, amiből kaptunk egy 2 perc Lex Luthort, persze illeszkedik egyébként a mostani Superman filmhez, tök jó egyébként, de annyira olyan, ha nem rakta volna bele, se lett volna igazából nagy hiányérzetünk szerintem. És természetesen ugye a részek, ilyen 30-32 perces részekkel operált amúgy a sorozat, majd belett az is lengetve, szintén Gunn által, hogy a finálé megőrülsz, megbolondulsz, 57 perces lesz, nagyon epikus lesz. Ennek ellenére a 8. rész olyan volt kb. Mint egy fillér epizód, 12 perces koncertmontázsokkal és elnyújtott szerelmi drámával, ami szerintem nagyon nem működött. És ahogy a kommenteket egyébként olvastam, nagyon-nagyon sokan egyébként bele is pörgettek ezekbe a részekbe. Viszont ami működött egyébként szerintem az a karakter dráma, vagy a karakter ív, mert az emberi oldalát nagyon jól mutatták minden egyes karakternek szerintem, és nagyon jó csavarok is voltak ebből a szempontból, viszont ez nagyon kevés. Tehát a legnagyobb bajom a ritmus volt igazából. Hosszú jelenetek, kevés payoff, és eltűnt ez a Gunn-féle önirónia is. A sztori igazából próbált tétet felhúzni, viszont nem üti le. És igazából, hogyha tényleg nem lesz harmadik évad, ahogy James Gunn egyébként ezt kiposztolta, akkor a 7. részben, amiről majd egy kicsit később beszélek, semmi tétje nincsen. Tehát mi az, ami nem működött? A tempó, szerintem túl lassú volt, túl sok volt benne úgymond a levegő. A multiverzum szál egyébként, ami koncepcióját tekintve tökre működhetett volna, de inkább csak díszlet volt. A csavarok
meg volt benne, de több volt ez a oké, mint ez a wow. Tehát mint akár az első évadban. Szerintem ott sokkal jobbak voltak ez ilyen nagy csavarok benne. Karakterív igazából Peacemakernek itt az emberi oldalát, még már azt mondom egyébként, hogy tök jól kibontották. Az, hogy próbál jobb ember lenni, próbál megfelelni úgymond a társainak, az egész világnak, szerintem egyébként ez tök jól működött. Viszont Emily Harcourt karakterét ezt nagyon alul használták. Ez még valamennyire olyan volt, mint az első évadban, kicsit segítő, támogató karakter, ő valamennyire egyébként maradt ugyanaz. Economos karakter az teljesen elfáradt, ő egy nem is tudom igazából úgy jellemezni, hogy jobb lett volna az ő karaktere akár. Igazságosztó karakterét is nagyon kis padra ültették, pedig nekem az első évadban majdnem, hogy ő volt a kedvencem, szerintem a legtöbb humor az hozzá volt köthető. Itt már átment egy kicsit ilyen kreténkedésbe, ilyen tényleg ez, amikor már a fejedet fogod és azt mondod, hogy nem áll. Nyilván voltak nagyon jó jelenetei, amin egyébként nagyon felröhögtem, de nyilvánvalóan ez csak hozzá volt köthető. Behoztak ugye egy új szálat, igazából Rick Flag karakterét, akit a Supermanből már láthattunk, előtte pedig ugye a Különc kommandóba, ő lett az igazgatója az Argusnak, és igazából neki egy kicsit olyan volt ez az egész motivációja, hogy ő bosszút akar állni a béke harcoson, mert ugye ő ölte meg a fiát még az öngyilkos osztagba. Ez a motiváció szerintem tökre érthető, tökre el akarja kapni a fia gyilkosát, még ezzel lehetett is igazából azonosulni. Aztán igazából a 7. rész környékén kap egy ilyen, nem is tudom, beszéd valami bogyót, amitől így teljesen átfordul az agya. Annyira nem akarok még most belemenni, mert majd csak később, és hirtelen nagyon metahumán ellenes lesz, és nagyon-olyan katyvaszos volt ez az ő szála igazából. Igazából az egész évad olyan laposan indul, ugye békeharcos, ő próbál bekerülni az igazság bandájába. Még azt mondom, hogy cameo szinten ez működött is, mert ugye ott volt a zöldlámpás, ugye sólyomlány és ugye Maxwell Lord karaktere is, viszont ez az egész ilyen állás, interjú, vagy nem is tudom, annyira olyan fura volt, mert ugye ott volt egy multimilliárdos, vagy multimilliómos Maxwell Lord, ezt konkrétan egy ilyen garázsba tartották ezt az állásinterjút, és akkor még bedobták ezt a, nem is tudom már mondani, tehát igazából csak egy szakállas point, hogy lekapcsolják a mikrofon, de valójában ő mindent hall, és hogy őt annyira kifigurázzák már, mint békeharcos. Nem tudom, nekem nagyon kínos volt inkább azok a jelenetek, tehát én nem tudtam ott röhögni, hogy de vicces, nem tudom, ez kicsit megint átment ez a Gunn-féle stílus az öngyilkos osztagban lévőben, amikor tényleg ez a majdnem, hogy egy kicsit olyan fingós poénok szintjére süllyedt le nálam legalábbis. És ugye igazából az első részben már kiderül az is, hogy ami volt az apjának ez a raktár, ez a multidimensionális raktár, vagy nem tudom, nevezzük bárhogyan, ez igazából egy ilyen idegen technológián alapul, és Chris felfedezi azt is, hogy át tud menni egy másik párhuzamos világba. Ezt ugye meg is teszi, ott szétnéz, észreveszi, hogy ott még egyébként az apja él, a testvérével együtt, akikkel egyébként nagyon jó kapcsolatot ápolnak, és kiderül az is, hogy ők egyébként ilyen szuperhős trió, akik ugye embereket mentenek meg, stb. Úgyhogy ez igazából Chrisnek nagyon megtetszik ez a világ, de közben összetalálkozik a saját alternatív másával, akivel ugye összeverekednek, és véletlenül amúgy megöli. Tehát nem szándékosan, ténylegesen véletlenül megöli, úgyhogy ezzel kapcsolatban pedig nem tudom, ott is voltak ilyen jelenetek, amikor ugye igazságosztónak szól, hogy segítsen eltüntetni a hulláját, hát ott vigyorogva feldarabolják, ez a lassított itt fűrészelés, meg nem tudom, nekem már ez egy olyan szint volt, ami annyira nem is fért bele, és azt még nem is említettem, hogy az előtte való ilyen orgia party, amit tartott, az is ilyen, nem tudom, hogy azt próbálták így bemutatni, hogy a személyisége milyen, hát nem tudom, ezek is olyan felesleges jelenetek voltak szerintem. Tehát ugye igazából megölte az alternatív mását, ugye a saját világában nem fogadják el, a barátai valamennyire nyilván ők mellette állnak, Chrisnek ez természetesen nem elég, így átmegy abba a másik világba, ahol igazából együtt lehet az apjával, meg a tesójával, és ott igazából hősként tisztelik. És ott még egyébként Emiliával is összejöttek amúgy, így úgy dönt, hogy akkor átmegy, hátrahagy minden, elbúcsúzik a csapattal is, és akkor új életet kezd. Természetesen a csapatnak ez nem tetszett,
meg nyilvánvalóan vissza akarják hozni Kriszt, úgyhogy utána mennek. Ugye igazából a másik világról időközben kiderül, ahogy az lenni szokott, hogy túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, kiderül, hogy itt a nácik győztek, itt egy náci uralom van, ahol a kisebbséget elnyomják. Viszont itt ez volt ebbe egy poén, ami nekem nagyon tetszett, egyébként ott konkrétan fel is röhögtem, és kb. Vissza is tekertem, mert annyira röhögtem egyébként, amikor a csapat ugye Chris után megy, és akkor a Harkert így rá világít arra egyébként, hogy milyen világba csöppentek, és akkor mondja is neki, hogy az Istenben nem vetted észre, hogy a Minecraft van minden asztalon kirakva, és akkor erre ugye Chris azt válaszol, hogy hát ő egyébként nem szokott könyveket olvasni, majd ugye rámutat arra, hogy és ezt a nagy baszom nagy freskót hogy nem vetted észre, ugye, és akkor mutatják a falat, hogy rajta van ugye Hitlernek a képmása, és akkor Chris meg csak annyit mond, hogy hát ez nem is érte, hogy ezt hogy nem vette eddig észre. Na, annál a résznél egyébként én felröhögtem, az a poén nálam az nagyon ült, de annak ellenére egyébként a többi annyira inkább csak max ilyen megmosolyogtató volt. Tehát ugye igazából elhatározzák azt, hogy akkor jó, akkor visszamennek a saját világukba, de közben egyébként az apjáik megtudják azt, hogy az ottani Chris az meghalt, természetesen a tesója ezért be is van rágva, de kiderül, hogy az ottani békeharcos, ő elég ilyen drogfüggő volt, nagyon ilyen kifacsart karakterek, tehát igazából majdnem, hogy konkrétan az ellentétei voltak a saját énüknek. Na, hát ezt most jól megmondtam. Szóval igazából az is kiderül az, hogy a Chrisnek az apja itt nem fasiszta, attól függetlenül, hogy egy ilyen világban élnek, ő nem osztja a nézeteit. Viszont mivel a csapat is átjutott ide, így igazságosztó ezt észreveszi, hogy ott, mert ugye elkapják őket, és rátámad az apjára, akit igazából nyakon szól is, konkrétan meg is öli. Hát ez nagyon jól működött szerintem egyébként ez a csavar, és egyébként a tesóját is majdnem megölik, de ugye Chris leállítja a többieket, hogy azért nem kéne. És itt jön az a rész, amikor az ember azt gondolná, hogy majd a tesóit bosszút akar állni, stb. De mivel Gunn bejelentette azt, hogy nem lesz harmadik évad, így igazából semmi értelme nem lett az egésznek. Tehát ez az egész multiverzumos szál, meg ez az egész ilyen náci világ, én azt gondoltam, hogy majd ezen fognak úgymond rugózni, erről fog majd szólni az évad is. A 8 részből tényleg ilyen 3 rész szólt erről. Tehát szerintem egy kicsit ilyen elpazarolt koncepció volt. Természetesen időközben egyébként ezt a szerkezetet Rick Flag-ék ugye megpróbálják megszerezni, le akarják csukni Christ, tehát ez egyébként ilyen szokásos protokoll, ugye a 7. rész. Én már egy ilyen kicsit ilyen finálénak is felfogtam, mert egyébként meg egy jó rész volt. Ugye Chris át is adja ezután ezt a szerkezetet az Argosnak, bűnhődni akar, ugye le is csukatja magát. És azt gondolja az ember, hogy itt ezt a sorozatot úgymond lezárják, mert hogy börtönbe kerül, még azt mondom, hogy ezt le is lehetne zárni. Viszont ugye jön egy 8. rész, ami konkrétan arról szól, hogy a csapat megpróbálja szabadítani Christ hivatalos úton. Mert időközben egyébként igazságosztó is felhalmozott egy csomó lóvét, amit úgymond gangsterektől foglalt le, és ugye Eds próbálja úgymond hivatalosan óvadék ellenébe kihozni Christ. Ezen kívül viszont ugye Rick Flag-ék ezzel a szerkezettel próbálnak úgymond ilyen világokat találni, és ugye amit mondtam is, hogy azért, hogy találjanak egy ilyen börtönbolygót, ahova majd el tudják száműzni a metahumánokat. És így bennem legalábbis felvetődött a kérdés, hogy most ez mi váltotta ki belőle, mert igazából a békeharcos ő nem metahumán. Tehát nagyon furcsa volt ez a pálfordulása. Olvasgattam ilyen teóriákat, hogy ő egyébként valójában a különc kommandóban agyakpofa, aki igazából csak felvette Ricknek az alakját. Nem mondom, még abban lehet is variáció, de így, hogy tényleg nincsen harmadik évada, vagy nem lesz harmadik évada, így így minek. És ugye igazából Gunn azt is kiposztolta, hogy ez az egész sorozat nézzük végig az elejétől a végig, mert hogy ez fogja felvezetni az új Superman filmet, és igazából azért is rakta streamingre az új Superman filmet, mert hogy mindenkinek előbb azt látnia kell, mielőtt kijön a Peacemakernek a második évada, és miután az, hogy igazából nem lett annyira nyereséges a mozikban, sőt mondhatni azt, hogy semmilyen bevételt nem termelt, így egy kicsit az ember tényleg elgondolkozik azon, hogy valójában ez csak azért került ki streamingre, hogy talán még legyen valamilyen haszna a filmnek,
és nem az, amit ő Gunn mondott, hogy mindenki először nézze meg, hogy értse a békeharcosnak a másik évadát, mert szerintem aki nem látta az új Superman filmet, szerintem sok mindenről így ilyen téren nem maradt le, mert csak maximum egy-két ilyen említés meg utalás volt rá, ami annyira nem is kötődött a sztorihoz. Úgyhogy egy kicsit olyan nagyon humbuknak éreztem ezt az egészet, amit Gunn most itt letolt, és én nekem amennyire tényleg tetszett a Superman film, én most egy kicsit elkezdtem aggódni, hogy most, hogyha ő nagyon így elszabadul vele a paci, akkor mit fog művelni a jövőben, és hogyha ezt a kreténkedést ugyanígy megtartja, mint amit most itt a második évadban, akkor hát szerintem túl sok jót ne várjunk tőle. A stílus és a zenére egy kicsit rátérve, igazából ugye az első évad intrója nekem egyébként nagyon tetszett, én sosem nyomkodtam el, ellenben itt a második évaddal, hát egyszer, ha végignéztem ugye a legelső alkalommal, és utána egyszer nem tudtam megszeretni se a zenét, se a táncot, se a koreográfiát, itt tényleg úgy éreztem, mintha csak szaladgálnának, mint pók a falon, nem volt semmilyen koncepció benne. Tényleg, ahogy a videó elején is mondtam, hogyha az első évad egy ilyen rakétakilövés volt, ez inkább csak ilyen petárda, pufogtatás, úgyhogy igazából annyira nem is bánom, hogy nem lesz harmadik évad, mert pedig attól függetlenül nagyon nagy cliffhangerrel zárják le, és a 8. rész utolsó 5 perce konkrétan így felébred, és akkor na, csináljunk valami finálét, Christ elkapják, száműzik ebbe a börtönbolygóra, és igazából ezzel zárul a sorozat. Ugyancsak azt tudom mondani, hogy ha ilyen cliffhangerrel zárták le a sorozatot, akkor minimum az lenne, hogy legalább egy harmadik évad azért jöjjön már. Nem az, hogy felvezeti a Superman sztorit, és akkor majd ott kiszabadítják, vagy majd John Cena majd ott szakállasan fog rohangálni a filmbe, és akkor kap majd kb. 5 perc cameót, és akkor megmagyarázzak a második évad végét. Mert az a baj, hogy én kb. Ezt várom tőle. Vagyis nem várom, de ezt fogom kapni. Most ez inkább a megérzésem. Na de igazából nálam ez az évad inkább egy erős 4-es így a 10-ből. Nem utálom, viszont érdektelen lett számomra, így a végére főleg. Ha viszont ténylegesen nem lesz harmadik évad, mint ahogy már említettem, akkor ez az évad inkább egy olyan reklám a következő DC fejezethez, amit most már egyre kevésbé várok valami jót. Viszont neked hogy tetszett az évad? Válaszodat írd meg kommentbe, és hogyha tetszett ez a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, mert jövök még több ilyen kibeszélős tartalommal. Köszi, hogy itt voltatok, sziasztok!